Sziasztok, sziasztok! Bocsi a kis késésért, hát mit ad Isten? Most jött ki pont a Witcherre egy frissítés ezen a napon, úgyhogy amiatt indultunk egy kicsit később, de sikeresen behúzta. Nyugi, nem kell aggódni, nincsen semmi para, kis intermezzo volt. Az más kérdés, hogy miközben itt szürcsölgettem az esti proteinsékemet. Hát mondom, egy kicsit felrázom, mielőtt beleinnék, ne ülepedjen le annyira, és hát nem pattintottam vissza tetejét, úgyhogy sikerült úgy meglögybölnem egy kicsit, hogy nyitva volt, úgyhogy az asztalomra ment egy része, illetve rám is, úgyhogy elvileg a pólómon nincsen, de hogyha valami kétes eredetű barna foltot véltek felfedezni rajtam a mai nap alatt, az nem kaka. Ó, és a Norton annyira friss, hogy a Norton behányt rá. Jaj, ez olyan szép. Olyan szép tud lenni. No de. Remélem amúgy ti jól vagytok. Mai nap már kicsit elviselhető volt ez a meleg, de azért még mindig erős. Én izzadok, most becsuktam az ablakot, egész nap nyitva volt, de máshogy nem lehetett kibírni, hogy legyen egy kis kereszthúzat. De hát ez a baj, hogy a földszinten lakom, és hát nem túl kellemes, amikor így benéznek, vagy berobog valami autó. Úgyhogy ezt nézzétek el nekem, hogy izzadok. A ti kedvetekért teszem mindezt. Hogy élvezhetőbb legyen az amúgy is lapos performance. Ja, véget ért. Új játék plusz. No! Valami van, nem vagyok képben. Ugye legutóbb végigvittük az alapjátékot, azt lezártuk, sajnos nem azzal a befejezéssel, amivel akartam, de egy fokkal talán jobb lett annál, mint vártuk. És most már csak Toussaint maradt. Egy Toussaint. Nem is tudom már, hogy kell mondani. Lesz majd basszó armor is, igen. Még ugye nincs meg a 40-es szint, majd onnan kapjuk meg a pointos armorokat. De szerintem az meg is lesz, hogyha elkezdünk majd küldizni. Mert már nem kell sok hozzá. Illetve hát meg fogja érni a izé is. A Blood and Wine. Eszetlen jó küldetések vannak abban is. Meg a hangulat is nagyon jó. Ó, viszont meg kellett csináltatnom a rucimat. Mi az a batyú? Jussek ki innen. Szárva. Ja, itt megyek ki. A likon. Hát szerintem a Blood and Wine az egy etalon, hogy hogyan kell kiegészítőt csinálni egy játékhoz. Mindenki azt mondja, hogy Provence.
Ha jól tudom, akkor nem csak egyféle területről mintázták. Alapvetően a toszkán vidéket. Igen. Toszkán, francia, illetve spanyol beütések vannak Toussaintban. Tehát egy kicsit ilyen vegyes. Főfaragók települése. Oda kell mennünk? Mindegy, először elmegyek Oxenfurtba. Megcsinálom a cuccaimat, megjavítatom. És akkor utána megyünk tovább. Sok ember nem szereti a Witchereket, megvetéssel és undorral tekintenek rájuk. Ez ismerős. Pont mint a tech support. Néha én is ezt érzem. Igen. Cserek vagyunk. Azért az a Vivaradovid, ez elég erős. Úgyhogy ő már nem él. Figyelj, én minden héten megiszom a főzetet. Hétvégén leborítom. Tomi már annyi főzetet iszik, hogy megy alsa. Szóval nem adtam el a cuccomat. Viszont megcsináltam az első haszontalan parancsot. Nincs elég pénz, nincs elég. Most csináltattam meg, ne szopas. Itt hagytam egy csomó pénzt, és azt mondja, hogy nincs elég pénze. Na szóval, most csináltam egy teljesen fölösleges parancsot. Úgyhogy használjátok a felkiáltójel bag parancsot. És akkor jelez nekem itt a chatbot, hogy ürítsem már ki a bugyraimat. Köszi Szücsi. Meg volt a teszt. annyi. Még ezen még valószínűleg csiszolni fogok, de egyelőre most az is megteszi. Most így tesztképpen, majd valami szebbre cserélem. No. Itten is van. Nem kő. Értitek? Kőfejtőben nem kő. Bocsánat. Geralt. Hail, Witcher. Let us go inside and greet you as befits an old friend. And you, fear not. We shall put an end to the rule of outlaws soon. Amúgy ennyire puccosak ezek a lovagok. Kurva jó. A Veleni meg a mezékhoz képest. Nilfgaardiakhoz képest. És itt piperkőcök. Be assured, we share your joy. You must forgive us our surroundings. Nem elég.
Nem elég az a to baj. place the village under our protection. The village elder gave us this hut as our lodgings. He swore it is the best hut in the village. Get involved in some squabble? We discovered that in retreating, the Redanian garrison that left this land still is at the mercy of numerous plagues. The tyranny of bandits the most onerous among them. These plunderers shall soon descend on this village to collect tribute. Milton and I will dissuade them. We are both sworn to fight injustice and oppression wherever they rear their heads. Ez is érdekesen fűzték bele. You, of course, but do us the kindness Sztorit. of waiting. Once we have dealt with these marauders, we have a matter we must present to you. So, plan to go out and meet the bandits when they arrive? Fight them? Parmeran wishes first to appeal to their sense of decency. But I expect they will be deaf to this. Igen, arra én is kíváncsi leszek, We must afford hogy them győzi a meg chance to őket. stand down. Many a hardened outlaw has left the path of wrongdoing upon hearing words of admonition. Doesn't happen in these lands. Ever. If they do not heed my reprimand, we at least will know we have done all within our means to evade bloodshed. Fine. Naturally, I'll help when Palmerin's rhetoric falls on deaf ears. Excellent. Then we've but to wait for the rogues to arrive. Hear that? Your bandits have arrived. Hogy gyűjtik a zsiványok. How to greet them? Erges a cica. Hark! Contemptible curs! Kis piperkész. I, Palmerin de Launfal, call upon you to repent. Set your hearts. Do you not see that they are blackened? Regular punch and duty here. To prey upon commoners is no honor. To loot their meager stores, abandon the path of shame, and we will spare you. Nem jött be. Right, good jest that. Had us a laugh. Now, fuck off or we lose our patience and you lose something else. Nay, wait, Zorg. These lads are a lark. Mayhaps they know some tricks. Oi, players! Can you toss balls all loopity-like? or do that thing where one spits fire while the other farts? Gyönyörűen prostó. Noble Palmerin's given you a chance. Now I'm gonna give you some advice. Do what he says. Or what? Or you'll find yourself fighting knights errant in the pay of the Duchess of Toussaint. And they eat scum like you with their morning porridge. There's 3 of them. 2 turtled up in armor. We'll come back later. Some wench sent them. Folk will say we's afeard of wenches and jesters. Ooh, insulted the Duchess. Not good. Indeed, we cannot let the affront go unpunished. I swear upon the Heron you will pay with your own blood. Beindulnak a srácok. Ready your arms. Így csak. Esélyük sincs.
Amúgy csak nekem tűnik úgy, vagy tényleg sokkal több a csonkolás a Next Gen-ben, mint eddig. De korábban is feltűnt, de... hogy nem emlékszem, hogy ennyi lett volna. Why do they not emerge? It is Látványosabban több. they have banished the scoundrels, lifted oppression's yoke from their lives. Warned you it'd be like this. Fear you as much as they did the bandits now. Sorry, no fanfares and flowers. You're not in Toussaint. Ah, it is true what folk claim. In the north, no noble deed goes unthwarted. It is time to go home. Igen, We shall, my friend. ez más föld. Come, Geralt. Parasztok It's time egyszerűbbek. we delivered our message. Lehet, hogy beszéltük. What brings you such a long way? We are to deliver Her Grace the Duchess's message in full, with all due ceremony. For tradition, Is sacred in Toussaint. All right, fine. Mindegy, nem mint a zavarna, csak mondom, slayer of monsters így and all feltűnt. evils nefarious, which prey on the defenseless of this world. Whereas never have you been known to deny help to the innocent, nor leave widows and orphans to fates undeserved. Answer you now our present summons. Free us from the beast which floods our streets with blood, and sows panic in the hearts of rich and poor alike. Come to our aid, Witcher. Thus humbly beseeches you the Star-Crossed City's most gracious protectress, Her Illustrious Highness, Duchess Anna Henrietta. Shall you answer her call? én flancos egy felhívási szörnyvadászatra. Anna Henrietta really say all that? Word for word? Well, in point of fact, she said, bring me the Witcher and dare not spare your horses. Igen. Only make certain this time he comes alone. The Ducal Chamberlain added the rest. You know how it is. Valahogy így sejtettem én is. Yeah, I remember. I might add, be it unofficially, that a hefty reward awaits. Yet the specifics you will need to verify with Her Illustrious Highness. Might be the most fervent request that I take a contract ever, and the most polite. And now we've got all that behind us. I want to hear more about this beast. Some kind of monster? Just guessing. Most assuredly, though no one has caught a good look at it as yet, our only sure witnesses, bodies massacred in a brutal, horrid manner. Look, some sketches drafted from descriptions given by those who claim they glimpsed the beast. Each quite different. To my mind, these witnesses lie. How many victims so far? Two. Miért hazudnának? Her Grace learnt of the second. She discharged us immediately to fetch you, promising grants of land and fortunes in gold, should you answer her summons. An ill wind blows, Geralt. The beast cannot be tracked. Folks say it wields black magic. Also, both victims were nobly born, and the start of a tourney draws near. Beast wields black magic? What Fekete makes you say mágia. so? The first victim vanished between bites at a feast. Of the feast-goers, none noticed this. They saw but an open window, then heard desperate cries from the street Ott below. Slenderman. A corpse had just been found. The second killing similar. A night in a locked room. Servants all about the house. Guards all around the estate. Yet the beast somehow got him out, dragged him to the town square, and killed him there. No one saw nor heard a thing. We have no fear of creatures against which sword and shield protect, but of this beast nothing is known, save that it cannot be traced, kills effortlessly, and with no rhyme or reason we can discern. Anyone tried to hunt it? Knights errant, for example? Ha! Many have tried. Baiting, waiting in ambush, but to no avail. The beast is clever. It evades all traps and attacks of a sudden. It is like a ghost. An experienced tracker, this is what we need, with knowledge of monsters. In short, we need you. Azért még szükség van a Witcherekre. I sometimes think back to all the contracts I've ever taken from sovereigns.
Can't name hardly any where I came out ahead. You cannot be thinking to refuse. No, just struck by a thought. How the Duchess can sometimes be... demanding. So you accept the contract. Excellent. We must set off at once. We long wanted this land searching for you, yet time is of the essence. Ready to go, soon as you're packed. Ah, then post haste to Toussaint. Úgy fun fact, Anna Henrietta ugye Fringilla Vigo másodónak a testvére. Őt nemrég szabadítottuk ki. Két Twitcher streammel ezelőtt. Ja. No. És mennyivel kellemesebb ez a látvány. Amikor látod a színeket. Exactly how I remembered it. 80 órányi sárban dagonyázás után végre színek. De gyönyörű ez is. Kisrázott a ideg. To me, place always seemed straight out of a fairy tale. Knights errant, elven palaces. You insinuate that we are somehow odd? I shall prove you wrong. This I pledge on the Heron. Starkon csapta. Szegény paci. Milyen szép az a pávol dísznek a sityakján. Ilyen barom. Ittunk. Ja, hú. Ja, igen, nem. Góliat. Na. Nálam úgy van egy tök jó kis easter egg, vagy inkább mondhatni trükk. Elvileg, hogyha ugye személyre célzunk a számszeríjjal, és betalálunk, akkor egy hit kill. Mondjuk ez egy eléggé ismert trükk, de elég hasznos, hát ez nem talált. Na, olyan eltalálom. Ez elég nehéz. Gamepaddel. Még nem is láttam, hogy hol van a szeme. Ez így nem lesz jó. Nincs valami szuttyunk. Ami egy kicsit lelassítja az időt. Nem tudom megcsinálni. Sem is csináltam semmi olyat mi.
Ó, de a hóvihar. Mikor vagyok veszélyben? Most az veszély? Ez veszély? Nem megy. Mikor annyit lövök bele, hogy mindjárt elfogy az élete. Úgy emlékeztem, hogy jobban látszik az a luki. Bah. Várjunk egy axit. Nem hosszá. Nem. Hihihihi. Jó, anyát picsáját. Nem jött össze. Ha valami nem jó. Látó volt a hotelemnek a háttámlája. Igen, kezdtem újra a szemkilövést. Tuti a patch-el szedték ki ezt is. Ez könnyebb volt régen. Nem vernek el. Ilyenek már... Hopp. Ez nem az. Azért is meg lesz. Mi? Az telibe belement! Ez a tevékenység harc közben. Mi? A lövés? Ne szopas. Valamivel nem tudjuk megbabonázni. Berakom az irdent. Gyere! Yeah! Az is bement. Na! Végre! Csak sikerült. Elsőre meg lett. Big beast. Tackling it single-handed? None too wise. Neither is love born of wisdom, Witcher. So, Guillaume, outfitted. Which fair damsel inspired you to vow to kill that filth? The most beautiful among them. If he wishes to guard her name a secret, he need not reveal it. You I do not know, sir, nor seem you a knight, yet still I am profoundly grateful, nay, indebted to you for your succor. This trophy, sir, is yours. A giant this close to human settlements? Strange. Well, that was no ordinary giant. His name was Goliath, rumored to have been a knight once, but one who broke his vows.
For this, the Lady of the Lake transformed him into a wild giant and banished him into the Gorgon Hills. So he came back down? Why? Several times each year, hunger chased him into the lowlands. Goliath had killed and devoured many shepherds. Guillaume's hunt served a noble cause. At any rate, it's a tale for more agreeable environs. I'll take the trophy. Why not? Could find someone who'll pay to buy it. Put up a good fight against the giant. Got experience battling monsters? None. In Toussaint, we mostly chase bandits. But I vowed I'd bring my heart's champion. Érdekes amúgy, hogy as the famed Gottfried. mások a történetek is, meg a históriák. Az eredetük. Another challenge awaits me. Yet if Geralt is to hunt the beast, he ought to know. Toussaint inkább jobban hasonlít így a mítosz része. Talán az Artúri mondakörre. Míg ugye velem meg a másik rész Artskellig, stb. Mondjuk Artskellig az inkább ugye ilyen skandináv, velen az inkább a szláv. Ja, nem olyan sötét. Azért itt is lesznek elég erős dolgok. Attól függetlenül, hogy milyen színes. Illetve itt már jó izék lesznek. Cuccok. Aha. Az a Dália az jó is. Kaptunk egy valakpészt. Sőt, még egy nagy mutagént is. Mit ide szépen bepakolunk. Na go! Brave kid, Guillaume. Parmanin oversaw his upbringing. Guillaume is his kin. Mutációk és nagymesteri Witcher felszerelések. A Blood and Wine kiegészítőben további Witcher mutációkon eshetsz át, hogy új képességeket szerez. Hamarosan belebot lesz egy kengyelfutóba, aki roppant érdekes levelet hoz. Olvasd el és jár utána Morrow professzor históriának, hogy további ismereteket szerezz a mutációkról. Azt beszélik, él Toussaintban egy mesterkovács, aki utolérhetetlen minőségű Witcher páncélöltözeteket készít. Mi több, azért is speciális bónuszokat kapsz, a némelyik, hogy az összes darabját viseled ezen rendkívüli öltözeteknek. Nem bánod meg, ha kiaknázod ezeket az új lehetőségeket. Milyen igaz, milyen igaz. Meg is csináljuk az elfeledett farkas páncélt. Valamit elütöttünk. Especially how you switch back and forth between flowery and, well, near normal. I served in the service of her gracious magnificence. When we appear in her name or speak on her behalf, we are bound by tradition. No one here. They must have removed the body already. Let's look around. Még a víz is tisztább. Szebb a színe. Hal. Oh, itt a nyom. Hobnailed boots, multiple sets of prints. Ducal guard, clearly. Let's see where they went. Walked along the shoreline. Perhaps the body lay on the bank. Anything taken by the current ends up in these shallows. A vakonc. Ezek milyen rohadékok. Ezek ugye olyanok, mint a bűzdémonok. Csak amellett, hogy robbannak, meg a tüske is kijön belőlük. Van egy a föld alatt. Az azt nem jön ki.
Nem? Hogy begyulladsz. Alas, nothing. Azt mondja, vérre jöttek. Hol a vér? A vér. Good quality cloth. A wealthy victim, correct? Looks it. Nets were attached here. Még Blood. valami? Guardsmen pulled these nets out of the water, then cut the mutilated body free. Gonna dive in, make sure they didn't miss anything. Junk that came down the river. We must keep searching. Ezt még mutatsz valamit? Na, de akkor merülünk. Ládika. Ezt mondjuk nem tudom miért pirossal jelölte. Fakanál. Ez lesz a Skendő DLC monogrammal. Vicces. CDPR nagyon vicces. Look, a boat was launched here. Guardsmen must have loaded the body parts onto it, taken them somewhere. Need to find out where. I'd like to look at the corpse before it starts to decompose. The inn. Its patrons must have seen the guardsmen, which direction they took. We should ask there. Gyanús egyén. Seems we've got ourselves an audience. You think this surprising? The locals will tell the children of children they do not have yet, of the day a quartered corpse was pulled from the river. One thing. Found a handkerchief in the water. Monogrammed DLC. Mean anything to you? Delacroix? It cannot be. Was it he the beast slew? Seems so. Knew him well? Long past. We were close friends once, but our paths diverged. He was a man of extremes, standing by his companions no matter the odds, fighting his foes to the bitter end. Foes? You have a lot of them? He did, but I do not see what that has to do with the beast. Ah, Geralt, you've struck a raw nerve. Memories of a time long Tök durva, hogy ilyen kis apróságok, mint egy ilyen jól elrejtett easter egg, vagy akár ezt mondhatjuk fourth wall breakingnek is. Hogy mennyit tud dobni a hangulaton. Főleg, hogyha így ha úgy találod meg, hogy nem tudsz róla. És tényleg ízlésesen van elrejtve. Nem csak az, hogy így oda van tolva. Miért úgy fog, mint aki be van gagálva? Milton, ha kiltál. Mi van veled? A watering hole for traders, smugglers, boatmen. But you will find no better crayfish chowder in all Toussaint. A ledbe húz. A nacika.
Azért vegyük fel a küldiket is. Nézzük, így gondolat mára. Minden utazás az első lépéssel kezdődik. Tedd meg ezt a lépést a Kukorix fogadóban. Ez egy szép gondolat. Kerestetik a fehér farkas. Riviai Geralt Witcher, más néven Fehér Farkas. Kalauznak kerestetik, reménybeli megbízója bőközi fizetséget ajánl le szokatlan kontraktusért. További információkat Beledál gróf ideiglenes Toussaint alaptáborában kaphat. Megjegyzés, mindenki más nyomatékkal arra kérünk, ne próbálja az említett táborban Riviai Geraltnak kiadni magát. Beledál gróf sem jött le a falvédőről. Első látásra meg tudja különböztetni a valódi Witchert a talmitól. Maskarába bújt szélhámosok két fakarddal a hátokon. Tegyétek meg magatoknak azt a szívességet, hogy nem próbálkoztok. Közlemény a hercegi kamarástól. Felhívás valamennyi kóborlovagnak és más fegyveresnek. A hercegségnek szüksége van rád. Segítségét kell. Busás jutalmat ajánlunk. További részleteket a hercegi kamarás irodájába szúnyogolóak terén. Szóval mi behívó sorozó volt. Toussaint hercegség legfőbb prokurátori hivatalának bejelentése. A legfőbb prokurátori hivatal ezután bejelenti, hogy szűkkörű árverésre bocsátanak egy darab beépített ingatlant és a hozzátartozó mezőgazdasági területeket a Robert erdő régióban, ami az örökösök nélkül elhunyt néhai Crespi gróf után szállt a hercegi kincstárra. A belgárd birtok egyedi jellege és a bortermelésben betöltött kiemelt szerepe miatt, amivel a hercegség jó hírét terjeszti a világ minden sarkában. Csak Toussaint hercegség alattvalói vehetnek részt az árverésen. Minden kóborlovag és más fegyverbíró férfiak figyelmébe közhírré tétetik, hogy a közrend önkéntes őrzőinek jelentkezésére van szükség. Várhatóan kisebb problémák merülhetnek fel a fent említett ingatlan átruházása során, és ezek a problémák az esetleg közvetlen fizikai erő alkalmazását tehetik szükség. Mi? Fizikai erő alkalmazását tehetik szükségesség. Ennek sok értelme is. Ez a lényeget, tehát össze fognak verekedni. Minden önkéntes kéretik, hogy jelentkezzen Toussaint prokurátori hivatalában a Plegmund híd közelében. Ez az árverés lendő helyszín. Úgy ez milyen jó lehet, elmész egy árverésre, licitálsz, aztán hogyha nem tetszik a másik embernek a licitja, akkor bevered az orrát. És erősebb vagy, akkor megnyerted. Nagy bukla, menj a picsába. Utána megvint ez. Witcherek keresnek karaván kísérőnek, egy vagy több Witchernek. A kádárok buklari célja keres egy vagy több olyan személyt, aki hajlandó átkísérni egy kereskedőkonvojt a fehér veszedelem által sújtott területen. További információ Gaston Leglaftól, a kereskedő Corton a szőlő birtoktól északra található erdei táborban. Mogrin Paulain a buklari kádár cég veszélyelemző és kockázatkezelő részlegének második titok noka. Az a szép izé. Szakma. Ó, figyú. Felvettük akkor a mellékküldiket is. Például be is jöttem. Pástétom. We would be honored if you would join us. Your companion as well. But why do I not detect even a whiff of crayfish chowder? No soup today, on account of there being no crayfish. I reckon you've not heard, but all I caught was a corpse. I awoke at the crack of dawn, as I do each day, but when I looked up, I beheld a blood-red sky. This corpse is precisely why we're here. For the man whom you've invited to join you at the table was summoned from a far-off land by her gracious magnificence. He is tasked with tracking and killing the beast. Remélhetőleg fel is kutatjuk. Two men to join us, yet since Sir the Peyran in temperament is more akin to hare than hound, I surmise the other is the hunter. With whom do we have the pleasure? Like Milton said,
I've come from the north at the Duchess's behest to deal with the beast. Yes, yes, but who are you? A knight? A mercenary? A soldier? Geralt is a witcher, a master of his trade. He has questions for you about the beast's most recent victim. I was the one to find the corpse. The sun had just risen when I awoke, sat straight up in my bed, looked out the window, and beheld a sky red as blood. Ask Geralt, please, or we shall be here till winter. Need to examine the body. Know where they took it? They ferried it across, then loaded it on a cart and hauled it to a cellar at Corfo. Úgy itt a Witcherekhez is másképp állnak, ugye ezen a vidéken nem nagyon vannak, ha jól emlékszem, mert ugye tele van minden lovaggal, és azok elintézgetik a dolgokat. Who was that? Ő Woman who követett just left. minket. Didn't see her before. Didn't notice her walk in either. Doubtless Ninnis, the innkeep's daughter. But hold, Geralt, because this is an outrage. Roselle's vineyard was auctioned off? Inconceivable. Ki az a Roselle? It is no secret the Baron had gambling debts up to his ears. It finally came time to collect. His creditors auctioned off his property. The ducal chancellery bought it, in fact. Roselle now bunks with his brother in Vicofaro. I told Roselle he'd get his comeuppance. How long can one draw on past heroics? His creditors must finally have defined that his promises meant nothing. Such are the times. Today's knights are pale shadows of the heroes of yore. It's true what they say. God sent the beast to punish us for straying from the old paths. So folk think the beast's divine punishment. Knights have turned their backs on the old customs. Where they were defenders of the duchy, they're now defenders of their own tushes. Why, you insolent... Let him talk. The Duchess trades in titles, grants honors to ill-doers. We've strayed from the path of virtue, lost the gods' favor, so the gods Szerény sent útja. retribution. Don't listen to that nonsense, Geralt. It's rehashed street preacher codswallop. Yes, the rebel rousers have been sprouting up like weeds lately, each offering the same bill of goods. They say anything else about the beast? Besides it being a messenger of the gods? The Toussaint are no fools. They see clearly the beast kills on days honoring patron saints. Picky monster. Nézzük Thanks azt for a the temet. hospitality. Time I examined the corpse. Corvo Bianco lies a short way from here, near the tourney grounds. Just follow the road and you'll arrive. Not coming with? Oh yeah, duty of some sort calls. Some sort. Her Grace bestowed a great honor on me, even before we departed for Venice. Megtisztelő feladat, ő lesz a nyúl. Valott a kerti When vadászaton. you see me in my costume, you will wet yourself laughing. A little tempted to ask a few questions, but it sounds like a long, complicated story. One involving lengthy digressions into local history and tradition. So, see you later, Milton, and good luck. Na. És azt nézem, hogy szerintem nem vettük fel azokat a küldiket, mert nem olvastam el a dolgokat. Könyvek. Küldetéskönyvek, ez kell. Ez a legegyszerűbb módja, hogy mindent felvegyünk. Ha véletlenül kimaradt volna. Quick. De nem, ezek szerint felvettünk. Alitrike! Csőcső! Mi a helyzet? Yes, Witcher. Yeah, faster, faster! Jaj, ne. Egy légy.
Itt van valami. Fűszeres este. Azaz, az a jó. Még szerdán? Fűszer? Hú, ilyen közel van Corvo Bianco. Mekkora ez a térkép? Messzebbre emlékeztem. Azért egész nagy területet hozzáadtak. Még pluszba. Mikorán kell fűszerre? Csak óvatosan. Óvatosan, mert nehéz lesz ez a holnapi kelés. Kicsit elintézték az arcát. Egy Bruxa lesz. Azt mondja, olvassuk el. Olvassuk el. Nyelvileg vámpírok. Bruxa. Erdőnkkel átkelnünk, óvakodjunk azoktól a helyektől, ahol egyszerre többféle madár is énekel. Ez ugyanis azt jelzi, hogy egy Bruxa területére tévedtünk. Ilyenkor akár búcsút is mondhatunk az életünknek. Névtelen tanács. Na, jó ellene a horpol, vámpírolaj, fekete vér, és az irdön. Abba a profizmusba inkább nem mennék bele. Nem most lehelte ki a lelkét. De úgy true. Semmi. Hát ezt látom, bazd meg. Őt is. Kiították vele az ajtót. Nem volt kulcs, jó lesz a feje. Aj, szegény ördög. Beszopta. Hangok. Ez olyan, mint én, amikor hétvégén hazaérek, és kajás vagyok. Nincs ilyen jó alakom. De ja, itt szoktam én is turkálni a hűtőben. Úgy. Meg egy vörös borozós este után is így szoktam kinézni. Becsuktam. Látjátok, bazzeg, olyan meleg van, geci. A kisasszony kiszáradt, dehidratálódott 1 másodperc alatt. 36 fok van. Úgyhogy szépen ti is igyatok vizet, nagyon sok vizet, így fogtok járni. Mint csoffadt mazsolák lesztek. Vizet bírod? Bírja. Kivételesen bírja. Kéne izé is. Majdnem elfelejtettem. Kenyőcs. Így.
Vigyünk egy ilyet is. Megcsip az inyog, akkor fáj neki. Na! Csikom nyál itt össze-vissza. Add! Haragudjon, én nem olyan srác vagyok, haló. Azaz. Menekülj. Vámpírnyál, na akkor ezt most húzóra megisszuk. Mit szóltok? Nincs lehet. Üdös. Waterlogged. Both hands amputated. Body was quartered just as I thought. Ő volt a vízi hulla. Vizsgáljuk át. Head swollen and something took a few bites out of it. Something in the throat. A pouch bulging with coins. Nem furán halk a szöveg. Guardian florins from several different provinces. If the murderer did this, means we're dealing with a sentient thinking beast. Megtörtént a Pusztítók című filmben az ajtós? Lemaradtam. Annyira megbabonázott itt a mezítelen néni. Nem figyeltem. Bocsánat. First sank its claws into the victim's heart. No Bruxa did this. Jövök fel a fegyver, igen. Third hand. A spare. Except it's clearly not the victim's. Guardsmen must have not noticed it as they picked everything up. How's this possible? Still warm. Blood still flowing. Several monster species can regenerate. Never heard of that happening to their severed limbs, though. Or their limbs seeming completely alive after so much time. Examine the tissue more closely later. Might learn something. Különös levágott kéz. So, murderer was clearly a monster, but not a Bruxa. But then why'd the Bruxa come here for the severed hand? And who does the hand belong to? Why the hell's it still warm? Now, pouch shoved down the victim's throat. What's the significance? And why was he chopped up into pieces? Lots of questions, no answers so far. Amúgy ez a levágott kéz most mekkorát menne, mi? Sok magányos embernek, valakinek a kezét foghassák, ugye még meleg, még lüktet, vagy valami másra. Na jó, nem. Nem megyünk bele ilyenekbe. Víz. Tényleg. Valahol volt vizem. Itt a vizem. Én is hörpintek meg. Hikkadok itt a Toszkán vidéken. Még itt valahogy jobban elviselném ezt a meleget. Kicsit így lengedezik a szél. Valószínűleg itt is 36 fok van, de nem ez a beton meleg.
Hoppá. Milyen közel van ez az aréna? De már megy a vasas meccs, haló. Pont jókor jöttünk. Na, jó, hogy itt van a kovács. Ah, a professional. I like to trade with your kind. You actually appreciate quality workmanship. Hát valószínűleg igen. Geralt is meg lehet folyni ebbe a bőrgatyászba. Itt már szubatomi szinten van egybeolvadva a molekulája a bőrgatyával. Én nem tudja leszedni. Az ő maga. Az a gatya, az maga Geralt. No. Mi pénzért mennek ezekkel? A Witcher nem izzad. Nem. Csendben elpusztul. Hőgutától. Ez mind mehet a lecsóba. What have you got there? Nézzem meg, hogy miket ad. Ezt már megvettük? Fegyverjavító készletet? Nem. Akkor most meg. Inas. Az inasok. Veles minden. Oké. Akkor hogy olaszosak legyünk. Arrivederci.